Köszöntöm Önöket! Mai adásunkban szeretném bemutatni a Rödút 1848-49-es szabadságharcban betöltött szerepét. 1848-ban Európa forradalmi lázban égett, ami hazánkat is elérte. A hazai ifjúság kezdetben a Pilvax kávéházban tartotta gyűléseit, ám a mai pesti Vigadó, az egykori Rödút épülete is jelentős események színtere volt. Március 15-én reggel Petőfi Sándor felolvasta a Pilvax kávéházban gyülekező ifjúságnak a népgyűlés elé terjesztett határozati javaslatot, a 12 pontot, majd elszavaltak 2 nappal korábban írt költeményét, a Nemzeti Dalt. Petőfi és társai az egyetemek diákjaival és az utca népének csatlakozásával közel 2000-es tömegét duzzadva indultak el a közeli Landerer nyomdához, ahol a nép nevében lefoglalták a gépeket, és cenzúrázatlanul nyomtatták ki a 12 pontot és a Nemzeti Dalt. A 12 pont ezután a forradalom egyik szimbólumává vált. Mindegyik pont egy-egy lényeges és fontos eleme a határozatnak, ám én most 2 szeretnék kiemelni. Felelős minisztériumot Budapesten és évenkénti országgyűlést Pesten. Nézzük, hogyan kapcsolódik ez a 2 pont a Rödút épületéhez. A márciusi események forradalommal nőtték ki magukat hazánkban is, és megalakult az első független magyar kormány. Az első magyar népképviseleti országgyűlés ünnepélyes megnyitóval kezdte meg működését 1848. július 5-én a Rödút dísztermében. Az előkészületek már az azt megelőző napokban megkezdődtek. Július 4-én az alsó és a felsőház tagjai összegyűltek termeikben, hogy kiválaszták a 11 főből álló küldöttséget és az egy szónokot, aki másnap a király elé járul. Július 5-én a király fogadta a küldötteket, majd nem sokkal később kíséretével együtt a nemzetőrség és a katonaság sorfala között átvonult a Rödútba. Pontban délben felolvasta a díszteremben a trónbeszédét, amellyel megnyitotta az első magyar népképviseleti országgyűlést. A király beszéde után Batthyány Lajos megnyitottnak nyilvánította az országgyűlést, majd nem sokkal később ő felsége és kísérete elhagyták a termet. A frissen alakult, napokig tartó országgyűlés legfontosabb feladata a honvédelem megszervezése volt. Megszavazták a honvédelmi törvényjavaslatot, ami 200 000 újonc toborzását tette lehetővé. Kossuth Lajos 1848. július 11-én elhangzott beszédében buzdítja erre képviselőtársait. Uraim! Engedelmet kérek, majd ha ki fogok fáradni. Midőn a szószékre lépek, hogy önöket felhívjam, mentsék meg a hazát, e percnek irtózatos nagyszerűsége szorítva hat keblemre. Úgy érzem magamat, mintha Isten a kezembe adta volna a tárogatót, mely felkiáltsa a halottakat, hogyha vétkesek vagy gyengék, örök halálba süllyedjenek. Ha pedig van bennük életerő, örök életre éledjenek. Uraim, így áll a percben a nemzet az önök kezébe. És Isten a kezükbe adta a mai határozattal a nemzet életét, de kezükbe adta a nemzet halálát is. Önök határozni fognak. De éppen, mert a perc így nagyszerű, feltettem magamban, uraim, nem folyamodni az ékes szólás fegyveréhez. A népképviseleti országgyűlés üléseinek továbbra is a Rödút adott otthont, ám a hadi események következtében működése nem volt zavartalan. Így 1848. december 31-én az országgyűlés 2 háza együttesülést tartott, ahol megszavazták, hogy az országgyűlés új helyszíne Debrecen legyen. 1849. május 9-én Henczi osztrák tábornok leágyúztatta a pesti palotasort, különös figyelmet szentelve a forradalom jelképeinek, köztük a Rödút épületének a leágyúzására. Ennek következtében az épület helyreállíthatatlanul megsemmisült. Helyén 1865-ben nyitotta meg kapuit a romantikus stílusú épület feszültervei alapján, immár Vigadó néven. Hallgassák meg mai adásunk kvízkérdését. Melyik napon nyitották meg az első magyar népképviseleti országgyűlést? A. 1848. június 5-én, B. 1848. július 5-én, vagy C. 1848. július 11-én. Kérjük, küldjék el a helyes válasz megfejtés betűjelét a közönségszolgálat@vigadó.hu e-mail címre. Helyes megfejtők között éves kiállításbérletet sorsolunk ki. Köszönjük, hogy velünk tartottak, viszontlátásra!